Iskolánk 76. tanévét ünnepeljük. A mai ünnepi program kalauzaként engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Surányi Szilárd Koppány vagyok, 12. E-osztályos tanuló. Kérem, énekeljük el közösen a himnuszt. Névadónk Boronkai György személyisége, pályája, kiváló példája az értékteremtésnek, ugyanakkor az időtálló eredmények megőrzésének. Iskolánkban érték teremtődik évről évre, igaz, hogy nem könnyen, de közösen dolgozik diák és tanár azon, hogy az iskola neve az itt tanuló fiatalok védjegyévé váljon. Ennek szellemében felkérem Fábián Gábor igazgató urat, nyissa meg rendezvényünket. Tisztelt vendégeink, akik ugye egykori diákjaink, kedves kollégák, kedves diákok, én is nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket az immáron hagyományosnak nevezhető Szent György napi ünnepségünkön. És hát tavaly még elmondhattam, hogy tavaly előtt, hogy rendhagyó, de hát most már harmadik alkalommal csináljuk azt a módit, hogy számotokra, egykori diákjaink meghívásával talán ez nektek fontosabb, több üzenetértékkel bír. Itt tartunk egy pénteki napon, egy Szent György napon, de van egy Szent György napunk, egy másik jellegű ünnepélyes, ami holnap lesz, szombati napon is, ahova egyébként most a délelőtt az 50 évre érettségizetteket hívjuk, tulajdonképpen egy évfolyam találkozóra, délután pedig a 35 éve érettségizetteket. Elsősorban annak a szellemében, hogy kötődjenek az iskolához, hiszen számotokra ez már természetes, hogy ti ebbe az épületbe ilyen nevű iskolába jártok, de hát az iskola történetből azért annyit tudhattok, hogy a Boronkai nevet, aki iskolánk egykori tanára, kiváló mérnök tanára volt, csak 1993-ban vettük föl, és ebbe az épületbe pedig 2003 óta tartozunk. Többségetek akkor még, sőt, tulajdonképpen senki meg se született, de azért az iskola történetéhez ez hozzátartozik. Ismeritek egyik kedvenc mondásomat, diákok különböző rendezvényeken is szokták figurázni, ugyanakkor én nagyon komolyan gondolom, egyébként örülök annak, hogyha kifigurázzátok, mert az azt jelenti, hogy odafigyeltetek rá, ami úgy hangzik, hogy mindenki tehetséges valamiben. Ti úgy mindannyian egyességgel is, mi iskola, az egyes csapataink, akik ugye kiváló eredményeket érnek el, akár sport, akár tanulmányi, műszaki vagy bármilyen egyéb
megmérettetéseken. A másik kedvenc mondásom, azt kevesebbszer szoktam mondani, inkább csak felnőtt kollégáknak, ami úgy hangzik, hogy a számok makacs dolgok, nehéz vele vitatkozni, tulajdonképpen nem is nagyon érdemes. És ezért kigyűjtöttem olyan összegző adatokat az elmúlt tanévről, azért nem erről, mert persze az tanévről is vannak már rengeteg eredményünk, de még nem értünk a végére. Vannak, amikről még nem tudunk, illetve bizonyos statisztikai adatok még nem érkeztek meg. De azért azt gondolom, hogy az iskola munkájának egészét azért jól jellemzi, ha már egy lezárt tanévet, a legutóbbi lezárt tanévet összegző jelleggel elmondok. És természetesen, ahogy mondtam, sok adat fog elhangozni, nem is kell ezeket megjegyezni, csak érezzétek a súlyát. Egyébként ezeket az adatokat a Gréta rendszeren keresztül a szülőknek el fogok küldeni, hogy azért lássák mégis ők is, és itt majd ti is otthon meg tudjátok ezeket nézni, hogy mégis milyen iskolába jár a gyermekük. Én nagyon fontosnak tartom, amikor számadatokról beszélek, és ugye ti már mindannyian, vagy a többség részt vett olyan pályaválasztási értekezleten, itt nyílt napon, amikor még 8-osok voltak, és ott is rengeteg adatot kivetítettem, és ott is elmondtam, és most is elmondom, hogy nagyon fontosnak tartom azt, hogyha egy adat elhangzik, az legyen hiteles, lehetőségszerű. Tehát ez egy fontos dolog, és ezt tulajdonképpen üzenetként nektek is mondom, hogy ezt azért tartsátok be. Van ez a mondás, nagyon sok szép magyar mondásunk van, hogy a hazug ember könnyebb utolérni, mint a sárga kutyát, viszont az adatok, amikor az ember tényadatokat mond, az ha igazak, akkor hitelessé tudja tenni. Hát, akkor nézzük mindjárt ezeket. Kezdem azzal, hogy a 2024-25-ös tanévben az iskolánk tanulmányi összevont átlaga 4,67 volt, vagyis a ti átlagotok. Ez iskolatörténeti rekord. A végzősök, tehát akik tavaly 12-esként érettségiztek, érettségi 800 darab középszintű érettségi átlaga 4,55, a több mint 250 darab emelt szintű átlag, ugye azért lényeges szétválasztani a kettőt, mert középszinten kötelező érettségizni, ugye a megadott tantárgyakból, emelt szint az pedig bevállalja az ember és beleteszi a plusz munkát. Igaz, hogy nehezebb, de önként vállalt. Most ennek az átlaga, tehát nem 5-10 darab, több mint 250 darab átlaga 4,94. Úgyhogy akkor előttetek álló, akik még a emelt szintű érettségi előtt vannak, a tavalyra föltették a mércét rendesen. Van egy minisztériumi rangsor, amelyben ugye 3 egymást követő évben országos első helyen végeztünk, és a tavalyi tanév alapján úgymond csak a 3. helyen, azért az nekünk legyen mondva, hogy 500 technikum közül azért csak 3-ok lettünk. Azért hangsúlyozom ki a csapot, mert fölhívott egy szülő, hogy igazgató magyarázza már el nekem, hogy mi az oka annak, hogy az eddigi kiváló eredmények után az iskola visszacsúszott a 3. helyre. Tehát vannak azért ilyen érdekes megjegyzések is. No, de azért ennek van oka, hogy azért ti is lássátok. Bevezettek egy olyan új pontozási szempontot, amelyben a legtöbb pontot azzal lehetett szerezni, hogy az iskolánkból hány diák jár úgynevezett duális képzésnek, tehát hogy cégeknél tanulja a szakmai dolgokat. És hát mi erre gyakorlatilag 0 pontot kaptunk. De nem is akarjuk, mert azt gondoljuk, hogy számotokra, főleg akik szakirányú továbbtanulást terveznek, az fontos a magas szintű elméleti oktatás, és ezt a cégek nem tudják megadni. Az az igazság, hogy a legtöbb cég nem is akarja ezt megadni, mert nekik ez nem fontos. Van az oktatási hivatal által összeállított rangsor is, az kimondottan az OKTV eredmények alapján, tehát hogy hány diák jutott be az OKTV döntőbe, ott milyen eredményeket értek el. Most ebben a technikumok között, tehát a saját iskolatípusunkban torony magasan országos elsők vagyunk, de ha összesítjük, hiszen a gimnazistáink is azért eljutnak OKTV döntőbe, sőt, ugye itt Rós Anna révén már most 2 egymást követő évben dobogós helyezésünk is volt, itt a gimnáziumi kategóriában. Tehát a gimisekkel összevetve a szumma listával is a top 10-ben végeztünk. Tehát azt gondolom, hogy ez is egy kiemelkedő eredmény. Tavaly összesen 27 diákunk jutott be OKTV vagy OSTV, ugye az OSTV ez az országos szakmai tanulmányi verseny, azon csak a technikusok, 13-osok indulhatnak, és ez a legmagasabb szintű szakmai verseny. A felsőoktatási intézmények az itt elért eredményekért is szívesen adnak felvételi pluszpontokat.
Tehát 27 diákunk jutott be a döntőbe, 5-en dobogós helyen végeztek, további 8-an a top 10-ben, és döntőseink voltak matematikából, kémiából, francia nyelvből, német nyelvből, történelemből, mozgókép kultúrából, gépészetből és környezetvédelemből. Tehát igen szép volt a lista. És hát ugye a Boronkainál meg kell említeni a sport kategóriát is, ugye ez a diák olimpiai versenyek, amelyben létezik az iskolák közötti rangsor. Így nincs külön technikum, meg nem technikum kategória, minden középiskola egy kategóriában versenyez, és most nem tudom pontosan 13-14 sportágban az országos döntőkön elért eredmények alapján ponttáblázatot készítenek, és így egy összesített eredményben a Boronkai az ország összes középiskoláját figyelembe véve a második helyen zárt, tehát azt gondolom ez is egy igazán szép eredmény. És a tavaly végzős diákjaink 93,4%-a tanult tovább. Ez is iskola történeti rekord. Gyakorlatilag, aki jelentkezett, mindenki bejutott. Valahogy egy diákunk volt, aki pótfelvételivel, és azért nem 100%, mert a többiek nem is jelentkeztek. Ugye olyakat nehéz fölvenni, aki nem jelentkezik tovább tanulásra. A legfőbb irányok a BME, az Óbud Egyetem, az ELTE és a BGE volt. Természetesen sok más helyre is mentek, de ide mentek a legnagyobb létszámmal a tavalyi végzőseink. Ismét kiemelkedően teljesítettetek, tehát ezt már nektek mondom, hiszen itt vagytok, akik a kompetencia mérést produkáltátok. Hát sajnos már nincs olyan lista, amelyben megnézhetnénk, hogy az országban hanyadik helyen vagyunk. Régebben ez benne volt a statisztikai kimutatásban, most már csak azt látjuk, hogy egyes tantárgyakból a mérési országos átlag mennyi, és mennyi a mi átlagunk. Mint a gimnázium, ugye egy külön kategóriának, külön mérik a gimnazistákat és a technikumi tanulókat, mind a két kategóriában bőven az országos átlag fölött. A technikumi tanulóink több mint 20%-kal az brutális különbség, de a gimnazistáink is az országos gimnáziumi átlag fölött teljesítenek majdnem 10%-kal. Beiskolázásunk is jól sikerült, 657 jelentkező volt tavaly, abból 1857 kódot jelöltek meg, és akik végül felvételt nyertek 214 fő, ugye akik itt vagytok most is, a ti általános iskolából hozott pontszámotok átlaga, tehát ugye csak érettségi tantárgyakat vettünk, az 4,73 volt, és a felvételi pontjaitok a 250-ből átlagosan 208,4 pont. Tehát ezek azt gondolom, hogy igazán szép eredmények, tehát ezzel az egy fontos kijelenteni szerintem, hogy mindannyian alkalmasak vagytok arra, hogy a Boronkaival járjatok, megálljátok a helyeteket. Tehát ezek az eredmények jó alapok arra, hogy aztán az iskola is ugyanolyan szép eredményeket produkáljon a jövőben, mint az elmúlt években. És hát persze ne feledkezzünk meg arról, ezt a most a új 9-eseink, akik tavaly még 8-osok voltak, személyesen nem tapasztalták meg, de az összes többi itt jelenlévő igen, hogy tavaly volt egy szenzációsan jó sikerült, iskolák alapításának 75. évfordulójára kitalált, lebonyolított, végezni több hónapon keresztül tartó nagyon színes eseménysorozat. Én így utólag is köszönöm az ebben való aktív részvételeteket az összes tanárnak, aki segített ennek a kitalálásában, lebonyolításában. Ez szerintem egy igazán szép emlék volt, és ebből egyébként készítettünk is egy kiadványt, amit ha valakit érdekel, vagy az osztályfőnökét beviszik, osztályfőnöki órára megmutatják, emlékül meg lehet vásárolni is akár, de kevésbé ez a lényeges dolog. Szóval a lényeg azonban az, hogy igazán jól teljesítettetek. Köszönöm az eddigi munkátokat, most már ebből a tanévből kevés van hátra. Próbáljátok meg a legjobb tudásatok szerint ezt lezárni, kinek mi a célja, előrehozott érettség, normál érettség, 12-eseinknek, alsó évfolyamosoknak, akkor ugye a szakmai osztályokban a különböző ágazati alapvizsgák, és hát egyáltalán az évvégi tanulmányi eredmény. Köszönöm szépen a figyelmet!
Idén egy diákokból álló kis csapat formálódott, akik nagy szeretettel és odaadással készültek a mai napra. Az itt lévő zenekarra gondolok. Hallgassuk meg most tőlük a Kovalszki meg a Vega egyik dalát, melynek címe Mint egy jel. Énekel az egyébként akusztikus gitáron játszó Walter Zsombor a 12. D-osztályból, a vokált Tatai Tamara és Pataki Gréta 10. N-osztályos tanulók adják, a zenekar tagjai a dobnál Simák Kristóf 13. P-osztályos tanuló, az elektromos gitárnál Adós Gergely Otto 12. I, basszusgitározik Farkas Áron 12. I, German Olivér 12. G-osztályos tanuló pedig akusztikus gitározik. A harmadikánál Remény Máté 13. P és Pap Márton 12. G-osztályos tanuló. Fogadjátok őket szeretettel! Amen.
hagyományokhoz híven idén is meghívtunk néhány volt tanítványt, akiknek segítségével a siker miben létét és lehetséges útjait szeretnénk bemutatni. Kérem őket, a nevük elhangzása után fáradjanak az emelvényre. Noé Válét. Tíz éves kora óta kajakozik, pályafutása során világbajnoki és Európa-bajnoki címet szerzett, többször részt vett a világjátékokon, valamint kétszer volt olimpiai tartalék. Jelenleg a Magyar Kajakkenu Szövetség elnökségi tagja, egyben a Sportolói Bizottság elnöke. Emellett önkéntes tartalékos katonaként a Magyar Honvédség második sportszázadának tagja. Sajgó Kornél. Villamosmérnök közgazdász, aki emellett mentálhigiénés szakember, szupervizor, bótmer gimnasztika tanár, taekwondo, illetve röplabda edző végzettséggel is rendelkezik. 4 lány büszke apukája. Marosvölgyi Gergely. Programtervező informatikusként szerzett diplomát a Veszprémi Pannon Egyetemen. 2017-től szoftverfejlesztőként dolgozik, jelenleg az Airpan Kft. Alkalmazottja. Versszerető ember, Radnóti és Latinovics díjas versmondó. Osváth Zoltán. Oktatópilóta, szimulátor és elméleti pilótaképzést szervez egy nemzetközi szervezetnél. Eredeti szakmáját tekintve gépészmérnök. Kisfia szeptemberben kezdi az iskolát. Mielőtt meginterjúolnám kedves vendégeinket, hallgassuk meg Gipó Cirkusz és Szilota Jennifer közös dalát, Kicsi, gyere közelebb címmel.
Most pedig szeretném megkérni vendégeinket, meséljék el, hogyan folytatódott az életük a középiskolás évek után. Be van kapcsolva. De az kapcsolva? Be. Adunk hangot. Jó. Először is nagyon szépen köszönöm a meghívást a szervezőknek, mert nem gondoltam volna, hogy valaha visszahívnak majd ide hasonló oknál fogva. De emlékszem, hogy a középiskolai évek után én nyilván hallhattátok, eléggé a sport irányába mentem el, és szerettem volna megnézni, hogy ezen a területen meddig tudok jutni. Úgy gondolom, hogy így visszatekintve a sportpályafutásomra, ami egyébként még aktív, tehát még nem hagytam abba, eléggé eredményes volt, és nagyon örülök minden egyes percének. Pont a megnyitó alatt ugye az elején nem énekeltünk közösen, és nagyon kettős érzés volt bennem egyébként, hogy ilyen emlékeket idézett fel bennem, meg ugye én más apropó kapcsán is hallhattam a himnuszunkat, és tök jó, hogy ez végig fogjuk kísérni. Így néz ki az egész életemet. Egyébként a sport mellett én jelentkeztem a Pázmány Péter Katolikus Egyetem jogászlevelező szakára, és nyilván azt mondhatunk, hogy mint egy Péter, de a sport mellett ilyen második opcióként szép lassan eljutottam abszolvált státuszig, és most, hogy már úgy ítélem meg, hogy a sportkarrier mellett mással is szeretnék foglalkozni, terveim között szerepel a diploma megszerzéssel az őszi záróvizsga időszakban. Úgyhogy emellett nyilván tényleg én tulajdonképpen a sportról tudnék mesélni nektek, hogy mennyi buktatója, mennyi kihívással jár egy ilyen pályafutás. Akár picit a szövetséggel szembeni küzdelemben is, amikor esetleg egy válogató verseny eredményei ellenére mindig meg lesz az a réteg, akit ők egy picit jobban szeretnének, ha eredményesebben szerepelnének nemzetközi szinten veled szemben, és akkor mégis le kell küzdeni ezeket az akadályokat, és így tudsz előrelépni, és így tudsz fejlődni. Én úgy érzem, hogy nekem ez elég jól sikerült, és nagyon örülök neki, hogy tényleg a 21-es évet emelhetnek így pályafutásom a legszebb éve, amikor egy éven belül K1 5000 méteren világbajnokságot, Európa-bajnokságot és világkupát is sikerült nyernem. Mellette az olimpiai válogatón is első helyet szereztem kajak 2000 méteres egységben távon. Az más kérdés, hogy nyilván a kerekasztal melletti döntés engem hátrányosan érintett, és emiatt nem juthattam ki abban az évben az olimpiára. De úgy gondolom, hogy mindezek ellenére egy nagyon, nagyon értékes pályafutás az, amit magam mögött tudhatok. És ha választanom kéne, hogy újra megteszem, vagy nem teszem meg, akkor biztos, hogy újra megtenném, mert a mai napig nagyon szeretek kajakozni, sportolni is. Úgyhogy nem bánom egyetlen egy pillanatát sem ennek a pályafutásnak, vagy az adott út alatt hozott döntéseimet sem vártam meg. Mást nagyon nem szeretnék elmondani magamról most, úgyhogy nem a szót a mellettem ülő kollégának. Hát miközben beszéltek előttem, én is azon gondolkodtam, hogy tudnám összefoglalni, de ahogy a bemutatkozásomat felolvasták volna, lehetett tudni, hogy az én életemet azóta, mióta nem itt, hanem én még a másik épületben jártam. Nekem a tanulást töltötte ki, nagyjából így röviden összefoglalva. Villamosmérnök közgazdász, az úgy jött össze, hogy a Kandorra jártam, és utána
elkezdtem dolgozni itt a Váci cementgyárban, és ott azt gondolták, hogy legyek én a controlling osztályvezető, és ezért a számviteli főiskolára beirattak, elvégeztem. Aztán céget váltottam, és ott egy cégcsoportnak lettem a pénzügyi igazgatója, és ott szerencsére tudtam olyasmikkel foglalkozni, ami nagyon érdekel. És ez leginkább a sport és a pszichológia volt. És így 2 edzői papírom, meg mentálhigiénés szakember, illetve szupervízor végzettségem is van. És a taekwondo edzőit kívül mindegyiket használom és használtam is. Ugye itt most éppen röplabda edzéseket tartottam az elmúlt 4 évben itt az iskolában, de jövőre már nem fogok. Nagyon megszaporodott a céges dolgai. De azt hiszem, én rövidebbre fogom és tovább is adom. Én kivételesen készültem puskával, megkaptuk a kérdését előre. Egyébként egész életemben azt hiszem 2-ször puskáztam, a Boronkaiban egyszer sem. Egyszer általánosban, egyszer egyetemen, muszáj volt átmenni egy vizsgán. Na hát, az iskola után, vagy Boronkai után én Veszprémbe mentem a Pannon Egyetemre, programtervező informatikus szakra, és ott szereztem diplomát 2016-ban. Aztán 2017-től kezdtem el dolgozni egy magyar informatikai cégnél, ott egy 2 évet voltam, utána egy fél évet egy másik céghez mentem. Ott jó volt a pénz, de semmi más nem volt jó, úgyhogy nagyon hamar el akartam jönni onnan, és végül az EPAM-nál kötöttem ki, ami egy globális szinten jelenlévő cég, nagyjából 70 000 dolgozója van, Magyarországon, Budapesten, Szegeden és Debrecenben vannak jelen. Magyarországon nagyjából 2000 ember foglalkoztat, és outsourcinggal foglalkozik, ami azt jelenti, hogy erőforrás kihelyezés szó szerint magyarul, hogy én egy olyan fejlesztő vagyok, akit eladnak egy másik cégnek. Tehát oda jön a cég az EPAM-hoz, hogy figyelj, nekünk kéne egy ilyen fejlesztő, aki ehhez ért, meg kéne még egy projektmenedzser, meg stb. És akkor az EPAM körbenéz, hogy ki az, aki elérhető ember, és akkor leszerződik az ügyféllel. Úgyhogy tehát jelenleg is szoftverfejlesztőként dolgozom. Ez az egyik része, de a tanáraim tudják nagyon jól, hogy nekem azért van egy humán oldalam is. Tehát én mindig is szerettem az irodalmat, a verseket, tehát nekem az irodalom az ilyen, mondjuk úgy, hogy az volt a menedék mindig, mai napig az, így a világ dolgaiból, oda menekültem mindig, és a versmondás. És innen, amikor tovább mentem, akkor 2013-ban csatlakoztam a Váci Mihály irodalmi színpadhoz Veszprémben. Ez 1958 óta létező színpad, és tőlük nagyon sokat tanultam arról, hogy hogyan kell egy verses műsort összeállítani, hogyan dolgozunk csapatban, mert ugye korábban mindig csak egyedül álltam ki verset mondani, és aztán elkezdtem járni országos versmondó versenyekre is, és akkor végül 2016-ban megkaptam a Radnóti díjat, amiről azt kell tudni, hogy mindig a páros években van egy Radnóti verseny Győrben, és csak azok vehetnek részt azon a versenyen, akik azt megelőző 2 évben legalább egy dobogós országos helyen rendelkeznek. Tehát úgy mondják, hogy a legjobbak megmérettetése, és a Radnóti díjat az ország legjobb amatőr versmondója kapja. Amatőr alatt azt értjük, hogy nem hivatásos színész vagy előadó művész, ők nem indulhatnak ezért a díjért. És én meg ott kis 24 évesként oda mentem az esélytelenek nyugalmával, és végül nekem adták. Óriási döbbent volt számomra, de annyira nagy teher volt először, hogy én vissza akartam adni a díjat. Ez nagyon furcsán hangzik, tehát mondjuk egy olimpikon, hogyha visszaadnál díjat, mert úgy éreztem, hogy innentől nem hibázhatok.
hogy óriási felelősség van a vállamon, és akkor az egyik zsűritag azt mondta, hogy tegyek úgy, mintha ez a díj meg sem történt volna. Ugyanolyan alázattal, szorgalommal készüljek ezután is, mint azelőtt. Megdolgoztam a díjért, ha olyan helyen szerepelek, akkor mondassam oda a nevem után, de alázattal továbbra is. És ez kiúzanított, és onnantól így mentem tovább. És 2018-ban pedig megkaptam a Latinovics díjat, ami pedig, hát itt már sajnos nem biztos, hogy annyira tudjátok, de Latinovics Zoltán, őróla mondtam, Nagy László költőnk, ugye a színész király, idén lesz 50 éve egyébként, hogy elhunyt. Megosztó személyiség volt, de nem lehet elmenni a munkássága mellett szó nélkül. Fantasztikus színész volt szerintem, és szenvedélyesen foglalkoztatta a versmondás. És számunkra, a versmondók számára a Latinovics díj az, ami mondjuk úgy a szívünkhöz közelebb áll, noha hivatalosan a Radnóti díj a nagyobb rangú elismerés. De én mindig azt mondom, hogy nem a díjak számítanak, az jól esik, ha az embert elismerik, hogy igen, sikeres, vagy valamit elért, de minden egyes alkalommal nekem bizonyítanom kell, hogy megdolgozom ezért. Nem lehetem félváról, és ezt nektek is mondom, hogy bármit csináltok, bármiben jeleskedtek, minden egyes alkalommal alázattal úgy menjetek tovább, és csináljátok, amiben jók vagytok. Még annyi, hogy mellette írok is verseket, most már kevésbé, és 2014-ben az év diákköltője díjat megkaptam az Irodalmi Rádiótól, a Hívószó című versemért, és most pedig 2024 őszén alapítottunk Esztergomban egy irodalmi műhelyt, Észak-Oldja alatt címmel, ahol minden hónapban egyszer egy kortárs költőt vagy írót meghívunk, és az ő legutóbb megjelent művéből felolvasunk, és beszélgetünk, és van némi zenei kíséret is. És még egy mondat is befejezem, hogy életemből mindig hiányzott a zene, tehát soha nem zenéltem semmit, de tavaly elkezdtem egy hangszeren játszani, ezt most csak megmutatom, jó? Steel drum. Ez az UFO formájú ez a handpan, csak megmutatom a hangját, lehet, hogy bár is megezek. Wow, köszönöm, nem számítottam. Szóval tavaly kezdtem el egyébként, és azóta itt a srácoknak mondom, hogy tök jól mit csináltok, azóta óriási elismeréssel vagyok minden zenész iránt, tehát le a kalappal. Tapsoljuk meg őket, amiért zenészek. Nem tudom, van a sárítva a zenekar, de bővíthetnétek a repertoárt. Én is üdvözlök mindenkit, nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetünk. Én 2003 érettségiztem a Boronkaiba. Mi voltunk az utolsó évfolyam, akik még a Dom téren érettségiztek. Én kevésbé voltam szerencsés, nem tudtam pontosan, mit szeretnék utána csinálni. Nem úgy mindegy-két volt osztálytársam, akik tudták, hogy orvosok szeretnének lenni, építészek vagy ügyvédek. De engem mindig is érdekeltek az autók, repülők, motorok, úgyhogy ezek hogy működnek. Ezért az én utam a Budapesti Műszaki Egyetemre vezetett a Boronkai után, ahol a közlekedésmérnöki karon, azon belül is gépészmérnöki karon, én autógépész lettem. És 2008-ban államvizsgáztam. Aztán egy elég éles fordulat következett be az életemben, mert már egy majdnem aláírt munkaszerződéssel a kezembe, ezért mentem haza a gyakorlati
És akkor láttam egy hirdetés metron, ami a Magyar Honvédségnek volt a hirdetés, hogy jelentkezik pilótának. És akkor eldöntöttem, hogy ha én aznap hazamegyek, akkor én ezt meg fogom lépni. Úgyhogy jelentkeztem. Aztán felgyorsultak az események, mert az államvizsgálatnál egy héttel már a felvételig voltunk, és arra azt követően pedig egy héttel már én gyakorlórába húztam, másztam a Szentendrén az alapképzésen is, lövöldöztünk az erdőbe. Ami után pedig elkezdődött a repülőgépképzés, amit először Szolnokon csináltunk, aztán Kanadába forgattunk, utána egy Kecskemétre kerültem. És én egészen 2022-ig voltam a légierőnek a századosa, ahonnan leszereltem, és azóta pedig folytatóként dolgozom egy nemzetközi cégnél. Nagyjából. Elmesélnék azt is, hogyan emlékeznek vissza a Lővében, illetve a Boronkaiban eltöltött évekre? Igen, tulajdonképpen nekem mindig egy kellemes élmény visszagondolni az itt töltött évekre. Igazából, amikor ide jártam, még nem is teljesen tudatosult bennem, hogy az a tudás, amit a tanáraink átadtak nekünk akkor, az milyen magas szintet képvisel. Részben azért, mert tényleg mondjuk csak a sport felé szerettem volna tovább menni, meg azzal foglalkoztam, de egyébként később az egyetemi évek elején azzal szembesültem, hogy mondjuk másnak gondot okozott egy-két jogtörténeti résznél a korábbi történelmi tanulmányai hiányossága miatt értelmezni egy-két dolgot. Viszont az biztos, hogy nekem nagy segítséget nyújtott abban az itt megszerzett tudás, hogy a sport mellett sokkal kevesebb energiát és időt kellett arra fordítanom, hogy az egyetemen sikerrel vegyek egy-két vizsgát. Úgyhogy ezúton is köszönöm minden volt tanáromnak ezt a nagy segítséget. Emellett pedig tényleg csak jót tudok mondani, én nem éreztem úgy az itt eltöltött évek alatt, hogy szükségtelen teher lenne az, hogy tanuljak. Igazából minden jött magától, elég jó eredményekkel tudtam ezt megtenni, és mellette meg tényleg azt is tudtam csinálni, meg építgetni azt a karriert, amit nagyon szeretek csinálni, úgyhogy csak jókat tudok mondani az itt eltöltött évekről. Nekem először olyan dolgok jutnak eszembe, még nem ebbe az épületben, hogy rengeteget fociztunk, és fociztam az iskola csapatban is, meg hogy az egyik osztálytársam, akkor még télen elég sokszor volt hó, és állandóan hógolyóztunk szünetekben, és az egyik osztálytársam olyan mélyre nyújt egy hógolyót, hogy amikor elrúgta fölöttem, úgy ment át az ablakon, hogy kerekluk lett utána. Ezek az első dolgok, amik eszembe jutnak, szóval ilyen nagyon jó közösségünk volt, jól éreztük magunkat. Az előttem szólóhoz is csatlakozom, hogy az egyetemen az első évben matematikából semmi újat nem tudtak nekem mutatni. Kísérleti matekot tanultunk akkoriban. Nem tudom, hogy ez mennyire ragadt meg aztán, de nekünk ez könnyességet jelentett. Illetve még ami nagyon fontos szerintem, és remélem ehhez sokan tudnak csatlakozni az itt hallgatók közül is, hogy az jelentett nekem nagyon sokat, hogy tanárok személyes figyelemmel fordultak felé. És ez mindig felemeli az ember. Nyilván az idő megszépíti az emlékeket, de alapvetően pozitív élményeink voltak nekünk is. Szenzációs közösségünk alakult ki az osztályban,
mai napig a legjobb barátaim a gimis éveimből vannak, tartjuk a kapcsolatot. Utólag nagyra értékeltük, akkor annyira nem, de a tanárainktól folyamatosan biztatást kaptunk arra, hogy vegyünk részt különböző tanulmányi versenyeken, sporteseményeken. Ezeknek a megszervezésében nyilván rengeteget segítettek nekünk, és aktívan részt vettek abban, hogy el is jussunk ezekre a rendezvényekre, de ahogy hallottuk az igazgató úrtól, ez a mai nap sincsen másképpen, de ez egy nagyon-nagyon jó dolog. Úgyhogy alapvetően nagyon pozitív emlékek maradtak meg bennem is. Nézem a puskámat. Egyébként egyetemen láttam egyik szaktársamat ír egy puskát, és mondom, te puskát írsz? Hát igen, muszáj meg legyen ez a vizsga. Mondom, én hát igazán csak kétszer írtam puskát, rám néz, te hogy jutottál el idáig? Mondom, tanultam. Nem értettem, na mindegy. Alapvetően én hálával gondolok vissza ezekre az évekre. Én nem tudom, mennyire tudjátok, az egyetemen van ilyen, hogy vizsgai időszak, tehát ez minden fél év végén, tehát december, január és május, június. Ez azt jelenti, hogy olyankor nincs tanítás, csak vizsgák vannak, amiket te döntesz el, hogy mikor veszel föl, és akkor elmész, vizsgázol. Van, aki első héten le tudja a vizsgákat, én mindig egy hétre egyet vettem föl, hogy legyen időm készülni. A lényeg, hogy rengeteg szabad időm volt, és olyankor minden egyes fél évben visszajöttem a Boronkaiba, tanáraim tanúsíthatják, és beszélgettem velük, hogy kivel mi van, velem mi történt, mert én tényleg mint a hazajárnék, úgy jövök be most is van kellemes nosztalgia érzés fog el, hogy itt a tornaterelmet emlékszem, én is itt futottunk, meg minden, meg tornagyakorlatok, meg kint sprinteltünk, stb. Tehát előjönnek ezek a dolgok. Az osztály tekintetében igazából voltak azért nézeteltérések, de alapvetően szerintem nagyon jó osztályba járhattam. Zárójeles megjegyzés, igazgató úr fia osztálytársam volt, ifja Fábián Gábor, és a tanároknak meg rengeteget köszönhetek. Tehát nagyon sok emberséget kaptam tőlük, meghallgattak, tehát volt olyan, hogy tanítás után egy tanárom mondjuk leült velem és beszélgetett, és azok a dolgok, amik titeket is foglalkoztatnak, hogy az ember néha úgy érzi, hogy nem tudja, merre van az előre, hogy vannak dolgok, amiket nem mer otthon elmondani, vagy nem tud, úgy érzi, hogy otthon úgysem hallgatnák meg, vagy ez a szeretetlenségérzés, hogy én szerettem volna, hogy lenne egy párom, vagy ilyesmi. Ezek, amik titeket is biztos foglalkoztatnak, hogy néha úgy éreztem, nem tudtam kivel megosztani, de volt a tanárom, aki vette a fáradtságot, és áldozott az idejéből arra, hogy meghallgasson. És én ezúton is nagyon-nagyon köszönöm ezt, mert sokat segített. És itt olyan útravalókat kaptam, két idézet is van. Az egyik Tóth Eszter tanárnőtől, aki már sajnos nem lehet közöttünk, fizikát tanított nekem, és egyszer 2011 karácsonyán kaptunk tőle egy kis ilyen mindenki személyes ajándékot, és arra írt egy ilyet, hogy szép életed lesz, Gergely, mert mindenben képes vagy meglátni a szépet. És ez azóta is, ha nem is minden nap, de rendszeresen eszembe jut. És mondjuk úgy, hogy meghatározta az életemet, hogy nekem mi itt az utam, vagy a felelősségem, hogy látni és láttatni a szépet. És egy másik idézet pedig Orgoványi József tanár úrtól származik, akivel egyszer volt, hogy bementem a tanárikba és beszélgettünk versekről, Istenről, és ő mondott egy ilyet, hogy az ember élete a művészettel teljes. És ez azért volt hiteles, mert egy ilyen úgymond műszaki ember mondta ezt. De az is bennem van, mikor egyik ünnepség után Kovács Kálmán tanár úr itt beszélgettünk az udvaron, és idézett egy Áprill Lajos verset, és mondja, hogy hát ez nem gyönyörű. És megint csak, mivel műszaki
tanár mondta ezt, ez így megerősített abban, hogy nem kell nekem informatikusnak lenni csak. Lehetek egyszerre informatikus és versmondó, versszerető ember. Tehát az a reális, a humán oldal, az tökéletes harmóniában megvan az emberben, meg tud lenni. Csak táplálni kell mind a kettőt. És én ezt is így kaptam meg a Boronkaiban, hogy ezt a megerősítést. Úgyhogy még egyszer őszintén köszönöm mindenkinek. Eddigi tapasztalataik alapján milyen tanácsot adnának a mostani boronkai diákoknak? Mi önök szerint a siker titka? Na igen, ennél a kérdésnél jól jönne most egy kis puska, de tulajdonképpen szerintem a kérdésre a válaszat is nagyban függ, hogy ki mit tekint sikernek. Én például egy nagyon komoly sikerként gondolok arra, hogy hát most lassan 23 éve fogok kajakozni, abból mondjuk nagyjából 20 éve versenyszerűen, és azért ez rengeteg idő. És biztos, hogy ennyi idő alatt változik az ember, én is változtam, viszont még tényleg talán így a sport eredmények mellett az egyik legnagyobb sikerként azt élem meg, hogy környezetemből a visszajelzések alapján is, meg úgy, ahogy magamat látom, talán ez a változás, ami rajtam végbe ment, ez inkább pozitív irányba történt meg, mint negatív irányba. Mert tulajdonképpen szerintem ez egy nagyon fontos szempont, hogyha azt nézzük, hogy ki mennyire sikeres, vagy ki mennyire tudja utána az életben megvalósítani magát, gondolom itt ugye az iskolai évek utáni időszakra. Emellett nyilván talán siker titka egyszerűen összefoglalható annyiban is, amit itt egyébként még minden nap megtapasztaltok, hogy tanulni kell, művelődni, és tulajdonképpen egy igazán sikeres embert az különböztet meg egy kevésbé sikerestől, hogy több könyvet olvasott el. Ha belegondoltok, amikor bizonyos ismeretek hiányában vagytok, akkor egy szakembernek, vagy egy olyan embernek, aki annak az ismeretnek a birtokában van, akkor később tőle azért fogjátok ezt a tudást kvázi megvásárolni, mert nem tudom, nem értetek a vízszereléshez, most mondtam egy példát. Tehát én arra buzdítanálak titeket, hogy kritikus gondolkodás mellett, de mindig törekedjetek arra, hogy minél több tudásra és tapasztalatra tegyetek szert. És ha csak nincs veszetek valaki, aki tényleg annyira a sport irányába szeretne elmenni, mint én, amit jó eséllyel azért megtisztelek, akkor tényleg inkább a tudás felé mozduljatok el és szerezzetek annyi ismeretet, amennyit csak lehet. Igen, én is ezzel akartam kezdeni, hogy mit jelent a siker, és ki hogyan határozza meg. Én magam részéről úgy határozom meg, hogy a helyemen vagyok, és hogy a helyemre tudok kerülni, minél inkább önmagam tudok lenni. És ez az én saját élettapasztalatom nekem úgy sikerült, vagy inkább úgy fogalmaznék, hogy azon az úton vagyok, hogy sokat jártam önismeretre is a tanulás mellett. És tulajdonképpen sok 20 év történetéről beszélek, amikor azt mondja önismeret. És ez olyan, mint amikor, ha elképzelitek egy hagymát, szétbontotok, és egyre közelebb kerültek a közepéhez. Sok minden rárakódik az emberre, hozza a rokonságból a különböző elvárásokat, a ki nem mondott szabályokat, és ezek nagyon meghatározóak arra nézve, hogy hogyan fogsz dönteni. És hát ezeket
részben érdemes megtartani, részben nem. És hogyha te szabadon tudsz ránézni, akkor egyre közelebb kerülsz ahhoz, hogy egy olyan helyen legyél, amilyen helyen valóban lenni szeretnél. Egy olyan helyen, ami örömöt okoz, ami izgalmas. Szerintem ezeket érdemes keresni. Egy kicsit ilyen misztikus és nagyon komplex kérdések is felfogható, és egyetértek én is az előttem szólókkal, nyilván a siker az mindenkinek más jelent. Számomra igazából azt jelenti, hogy az egyéni céljaidat, az egyéni cél megvalósítása. Mikor azok elér, azt általában az emberek ugye sikerélményként élik meg. Ami nekem segített eddig, és valószínűleg maradok ennél a módszernél, amikor kitűztem magam elé komplex, távolinak tűnő célokat, bonyolult feladatokat, akkor általában próbáltam azokat lebontani kisebb részfeladatokra, aminek a teljesítésével előbb-utóbb is eléred a végcélokat. Mert tényleg számos olyan problémával fogtok szembesülni, amire először nem tudtok megoldást találni. Vagy annyira bonyolultnak tűnik, hogy először nem is gondoltok rá, hogy ezt meg lehet oldani. De ezzel az egyszerűsítéssel szerintem igazából minden megvalósítható. És még két fontos dolog szerintem, hogy amikor a célodat eléred, azt nyilván sikerélményként éled meg, de az csak egy pillanat. Ami az igazán fontos, és amire emlékezni fogtok szerintem, az az oda vezető út. Azok a lépcsőfokok, amiknek a megugrásával, legyőzésével elérték a végső célotokat. Mert ezáltal új dolgokat fogtok tanulni, új emberekkel fogtok megismerkedni, és ezek a tapasztalatok majd a következő célok elérésére hatványozottan fognak mindenkinek segíteni. Úgyhogy nincsen leküzdhetetlen cél szerintem, csak realisztikus apró lépcsőfokoknak kell megküzdeni ezeket, és akkor el tudjátok érni. Kezdeném akkor a tanácsokkal, mert hogy arra is vonatkozott a kérdés. Az egyik tanácsom az az, hogy ne azért menjetek majd tovább egy egyetemre, mert annak jó neve van. Olyan egyetemre menjetek, ahol szívesen járnátok. Tehát én is nagy dilemmában voltam, hogy megjelöltem a Pannon Egyetemet Veszprémbe, a BMI-t, meg azt hiszem a Szegedi Egyetemet. És egyébként, amikor volt az edukációs kiállítás 12. januárban, ott a Ablászló sportarénában, akkor emlékszem, bementem, és tehát fogalmam nem volt arról, hogy hova akarok tovább tanulni. Ismertem ilyen neveket, hogy BND meg ELTE, és mondom, hogy körbenézek ott a standoknál, és hogy bemegyek. Rögtön jobbra az első stand, az volt a Pannon Egyetem standja. Még meg is írtam, hogy fú, de hogy majd lassin, ide biztos nem jövök. Na mindegy, leálltam ott beszélgetni valakivel, egy diáklánnyal, és akkor ott tök sokáig maradtam. Hát ez nem tetszik. Na mindegy, mentem még egy kört, és ahogy ott barangoltam, összesen 3-szor jártam ott a 2 óra alatt, és egy olyan pozitív élményem, vagy olyan képem alakult ki arról a városról, Veszprémben soha nem jártam azelőtt, és az egyetemről, hogy ez az érzés mindent felülírt. És ezt mondom az életre bármilyen vonatkozóan kapcsolatban, ha ez van bennetek, hogy nem tudjátok, hogy lesz, csak jó lesz, csináljátok, bármi is az. De az ellenkezője is igaz, bárki nyom bele valamibe, hogy hidd el, jó lesz ez neked, és ott van belül az a görcsösség, ott van az, hogy minden sejtet tiltakozik, akkor az nem, azt ne csináld. A másik dolog, amit megtapasztaltam, az idegen nyelv ismerete. Elsősorban én az angolt mondanám, a németet is ugye Európa szerte lehet használni, de az angol mindenképpen úgy. Azt tanácsolom nektek, hogy ne hagyjátok el úgy a középiskolát, hogy nem tudtok folyékonyan angolul beszélni.
mert utána nem lesz időtök tanulni. Most semmi más dolgotok nincs. Egyetemen láttam én szaktársaimat, hogy amellett, hogy rengeteg tananyaggal megszóltak, még az angolt föl kellett hozni olyan szintre, hogy valamit ki tudjanak nyögni, és nekem programozóként az angol az a szaknyelv. Tehát angolul programozunk, angolul vannak a dokumentáció, angolul nézünk utána mindennek, angolul beszélgetünk egy napi megbeszélésen. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, legalább középszinten kell az angolt tudni. És utána minden más nyelv, az csak plusz. Amit még tudnék tanácsolni, az a tapasztalás. Ne fogjatok föl semmit úgy, hogy ez kudarc. Hanem vagy sikerre jártok, vagy tanultok belőle. Nincs olyan, hogy kudarc. Most ez nem sikerült, nem baj. Mit tudok belőle elvinni tanulságképpen? Próbáljatok ki minél több dolgot. Különböző képzésekre jelentkezhettek, különböző munkakörbe tölthettek. És akkor jobb rálátásatok lesz az életre. És önállóság. Ehhez tanácsolnám például, hogy menjetek kollégiumba, hogyha olyan egyetemre mentek, hogy magatok tanuljátok meg, hogy milyen az, hogy te készíted össze a ruhát magadnak, meg kimosod, meg kivasalod, meg főzöl magadra, meg mit tudom én, akár a lakáskörül meg tudsz csinálni egy-két dolgot. Ezek nem ördögtől való ilyen szempontok szerintem, tehát hogy sőt, ez nagyon jól tudna jönni, hogyha esetleg egyszer párkapcsolatotok lesz. Anyukám szoktam mondani, hogy nincs a porszívóra ráírva, hogy ez csak egy nő veheti a kezébe. Úgyhogy ez mindenképpen, meg magabiztosságot ad, hogy én ezt is meg tudom csinálni, én azt is meg tudom csinálni. És a siker kapcsán pedig azt tudnám mondani, hogy nyilván meg kell érte dolgozni, de vigyázzatok azzal, hogy ne dolgozzatok sokat, túl sokat. Tehát én beleestem abban a hibába, hogy rengeteget túlóráztam, és sajnos az egészségem majdnem ráment. Tehát a szívemmel van valami, még nem derült ki, hogy mi a probléma, de hogy volt egyszer olyan, hogy annyira rosszul voltam, hogy majdnem mentőt kellett hívni. És egy kollégám ébresztett rá arra, hogy figyelj, amit te csinálsz, mi van akkor, ha másnak azt mondják, hogy bocs, de azt mégse kell lefejleszteni. És ez a legértékesebb dolog az életünkben az az időnk. Semmi másunk nincs, csak az. És az idődet odaadtad egy cégnek, amit lehet, hogy a pároddal töltettél volna. Lehet, hogy a hobbiddal töltettél volna. Lehet, hogy sportolhattál volna, vagy csak pihenhettél volna, olvashattál volna. De neked fontos volt, bizonyítani akartál, persze, bizonyíts egy bizonyos mértékig. És aztán meg mondd azt, hogy nem fér bele, mindegy, vége a munkaidőnek, a munka nem ölel át nap végén, nem ölel át nap végén, föltalálták a holnapot is, én ezt szoktam mondani, meg a hétfőt is. És hogyha azt mondja esetleg valamikor a cégvezetője, de hát ez így nem jó, nem leszünk kész, akkor mi van? Én nem fogom feláldozni az egészségemet soha többé, meghúztam ezt a határt, csak kérlek titeket, ne essetek ebbe a csapdába. Tehát az egészségetek nem ér annyit. És még tehát az, hogy valamiben sikeresek legyetek, azt mondják, hirtelen sikeresek legyetek, ahhoz kell 10 év. Van egy ilyen vicces mondás. A Dalai Lámát tudnám még idézni, hogy a világnak nincs szüksége több sikeres emberre, a világnak gyógyító, újító, mesélő, szerető emberekre van szüksége. És ezért én bár mondhatni sikeres lettem például a versmondásban, de kitűztem célul, hogy nem fogok akármit elmondani. Pusztán azért, mert el tudnám mondani. Olyat szeretnék mondani, amivel vagy elgondolkodtatok, vagy megríkatok embereket, vagy megnevettetek, vagy a lelküket föl tudom emelni. Mert nagyon sok rossz dolog van a világban, nagyon sok, mondjuk úgy, csúnya dolog, és az emberek szomjazzák a jót, szomjazzák a szépséget, szomjazzák a lélekemelést. És kívánom, hogy ti is találjátok meg azt, amiben, tehát a siker az mellékesen majd jönni fog, de elsősorban azt, amit szívből jövően tudtok csinálni. Köszönöm.
Köszönjük, hogy elfogadták meghívásunkat. További sok sikert kívánunk Önöknek, és reméljük, ezután is jó szívvel fognak emlékezni iskolánkra. Kérem, fogadjanak el tőlük egy kis ajándékot, köszönetünk jeléül. Vendégünk Marosvölgyi Gergely, szoftverfejlesztő, ám szívesen olvas és szaval verseket. Most hallgassuk meg tőle az egyik kedvenc versét. Igen, ha már látsz, akkor egy Váci Mihály verset hoztam. Meg ha már mindjárt itt a vakáció, amivel a Balaton eszünkbe juthat, akkor egy kis ilyen színes versikével készültem, hogy nagyon szeretek. Váci Mihály, balatoni félrevezető, tanulság iskolás könyvekbe. A Balaton az egy kéklő nagy víz. Van körötte egy vénkő nagy vagy 10. A Balaton az vízből áll, meg partból, a part a vízből kiáll, és attól kezdve van a Magyar tenger. Átlábolhatott szárazsággal. Milyen magas hullám dördül, ezt úgy hoztuk be külföldről, tengerparti országokból valutáért. Itt meg nem tesz magyar ember a hazáért. Exportálunk déli bábot, libamájat, eredeti kávét, zsuppot szalmalágnak, s tengeri sót, keserű sót importálunk, s virágport, mert nincsen elég hímpor nálunk. S tengerhabot, tajtékot és legmodernebb hullámát a nagy nyugati tengernek. Látják, itt ez a hullám mit? Nyugat-német. Angliából hozattuk be a mélységet, francia hapsa felszín locsogása, színmagyar a káka és tövét a kácsa. Itt kék az ég, ha nincsen felhő. Mi nálunk fából áll az erdő. Lentről felfelé a búza, a kocsitaló előhúzza, a kerék kerek, nem mint másút, a vermet mi a földgássuk. Fehér a táj itt, hogyha hó van, s ha nem apad, víz van a tóban. Két felé áll a tehénszarva, nálunk a fekete-fehér az tarka, s a róka után megy a farka. Ez meg itt a világhíres magyar tenger. Nincs sehol, mint ez, ilyen szép, hasonlíthatatlan, labor, teknő, vájú, kaplan, a földön nincs így panoráma. Jöjjön még ma Pannóniába. A létforma univerzális, autóbusz, szekér, vicinális, hossza, rövidé, viszinális, üzleti gondját abba hagyja miszter, ha látja, akaratja füzesei közt tengerünket, melynek szélén a béka bünget. Azalból rakott alacsony ravatal, ez a padacsony. A tó végén ott várja a keszthely, ajánljuk, hogy ne kerülje ezt el, nincs különösebb benne semmi, de azt legalább észrevenni. És a útja majd arra felé visz, forrón szeretve várja hévíz, itt gyógyul meg a reumája, s megsúgjuk szolíd a rum ára. Itt van bunda kifelé szörrel, és csárda igazi ökörrel, 7 szilvapa és kutyabőrrel, és marha lába közt a tőttyel. Paprikás betyár a bográcsba, csikós aprítva a gulyásba, a Balatonból fogunk csuszát, a hegytetőn mutatunk pusztát, vízi malmon egy halatőről, mennyecskét metszünk önnek tőről. Ajándék a legszebb emlék,
Ár eredeti derringettét, s szegralkosztott karikás ostor, szettelettel rézangyalostól, se csergítés még, kizárólag külföldinek, abból folyólag, hogy nálunk ez úri kiváltság. Ennyit hagyott ránk a királyság. A Boronkai Baráti Kör idén is odaítélte a már hagyományá vált ösztöndíját két diáknak. Felkérem Fábián Gábor igazgató urat, adja át a díjat a tanulóknak. Na, még beszélek egy kicsit a díjról, addig megkérem Vikovszki Reginát a 10. díjből és Bartolás a 13. díjből, hogy jöjjenek ki ide mellé, de is ők lesznek a díjazottak. Egykori tanárunk, Mivel István tanár, aki szintén már nincs közöttünk, alapította még az 1990-es években, nem sokkal azután, hogy az iskolán fölvette Boronkai György egykori tanárunk nevét. És az volt a szándéka, hogy a legtehetségesebb diákokat valamilyen módon ösztönözze, segítse. Sok még az idő elteltével sokféleképpen változott a díj odaítélésének módja, a mai szabályok azok, hogy ugye össze lehet pályázni a Dunagálba Cement tehetségekért ösztöndíj programra, és hát persze sokkal többen pályáznak, mint amennyien végül megkapták, és ez az egyik rendező el, hogy az a diák, az egy alsó évfolyamos diák, az egyik díjazott, aki a tantestület, aki a felterjesztést megküldte a legmagasabbra rangsorot, de nem kapta meg, tehát nagyon épp, hogy nem kapta meg a DVC ösztöndíjat. A másik az pedig mindig egy 13. évfolyamos diák, akinek persze figyelembe veszünk a korábbi éveik eredményeit is, de azért döntő hangsúllyal a 13. évfolyamon elért eredmény esik abba. Na tehát akkor rá szólt a két díjazottról. Vikovszki Regina kitűnő tanuló, annak ellenére, hogy informatikai osztályba jár, több történelemtárgyú verseny országos döntőig is eljutott, egyéniben és csapatban is. De azért nem véletlenül jár informatikai típusú osztályba, mert a jövőjét ezen a területen képzi a diák, így nagy energiát fektet a programozási ismereteinek a bővítésébe. A magyar mellett még 3 nyelven már most is folyékonyan beszél, ukránul, oroszul és angolul, de aktívan fejlesztik a német, a spanyol és a kínai nyelvtudását is, azt gondolom megérdemli az egyik díjat. De udvariassági sorrend miatt a hölgyet kezdtük, és a 13-os díjazottunk Barta Balázs, kitűnő tanuló, programozás kategóriában a legmagasabb szintű országos szakmai verseny, ugye ez az OSTV, az Országos Szakmai Tanulmányi Verseny rövidített neve az OSTV, így a szakmai vizsgája 100%-os eredménnyel kerül majd jóváírásra, miután megnyerte ezt a versenyt, bocsánat, azt nem mondtam. Emellett már a versenyszférából is szerzett munkatapasztalatokat, hiszen egy cég megbízásából végzett programozási feladatokat a Pannon Egyetem számára. Szakirányú továbbtanulást tervez Dániába. Ehhez minden alapja megvan, hiszen az angol nyelvvizsgája mellett jelesendő érettségig teljesített tavaly, ezen belül matematikából nem tudom, hogy hol, valahol elvesztett 1%-ot, mert csak 99%-a sikerült neki. Ünnepségünket egy kedves tavaszi dallal zárjuk. Radnóti Miklós Bájoló című megzenésített versét Pataki Réka és Hattai Frey Tamara tolmácsolásában hallgathatjuk meg. Viszontlátásra!
Várjatok még ott egy picit fönt a karzaton? Mert hogy ugye benne van a házi rendben, vagy ha nem, akkor belegyünk, hogy mindig az utolsó szó az igazgatóvé. Az szóval az a lényeg, hogy köszönöm egyrészt a meghívott vendégeinknek, hogy elfogadták a meghívást, eljöttetek, és tényleg egy értékes, azt gondolom, hogy értékes gondolatokat mondtatok a jelen ifjúságnak, a jelen diákságnak. Külön gratulálok a zenekarnak, mert hát ilyen nagy létszámú zenekar ilyen gyorsan összeállt, és én ugyan boldogul vagyok, de hibátlan előadás volt szerintem mindegyik, úgyhogy az is egy igazán jó élmény volt. És hát szeretném megköszönni, és kiprovokálni egy tapsot Molnár Mária igazgató helyettes asszonynak,